A bejelentést követően maximum 48 órán belül el tudják indítani a fűtést, de ez a leghosszabb várakozási idő. Mivel a fűtőerőmű gázból állítja elő a hőenergiát, a tervezhetőség miatt 24 órával előbb meg kell rendelni a másnapra szükséges gázmennyiséget. Inkább az a jellemzőbb, hogy akkor indítják el a fűtést, amikor már kellőképpen lehűltek a lakások és mindenki fázik, és akkor viszont azonnal kellene rá reagálnunk. Ezért szeretném kérni azt, hogy mindenki próbálja előre tervezni, amennyire csak lehet a fűtés indulást. Ma már elég jók meteorológiai adatok, akár 2-3 napra előre is pontos adatokat tudnak adni. A hőközpontokban kiépített automata rendszereknek köszönhetően a fűtés a kinti hőmérséklethez igazodik. Így, ha kint jó idő van, de már elindult a fűtés, akkor a szelepek lezárnak és nincs hőfelhasználás. Ez természetesen a fűtési költségekben is érzékelhető. Közös képviselőkörbe jár jó pár lakót, megkérdezés, ha a fele közösség hozzájárul, akkor kéri a fűtőműtől a fűtés megindítását. A szakemberek azt mondják, a korábbi fűtés igény az egész fűtési időszakhoz viszonyítva nem jelent számottevő többletköltséget.